Ma gyerekek, kezdjük a munkát. Az alany egy Suzuki Swift 1.3-as benzines 2006-os évjárattal, és megpróbálunk beleépíteni egy KPS androidos fejegységet, természetesen kihangosítóval, és reméljük, hogy tökéletesen fog működni. Szépen haladunk, kikerült a fejegység, üres a hely, szabad a pálya. Most rakom össze a keretet, kap egy szép új nagy keretet, átszerelem a légbefújó rácsokat, az alakadási jelzőt. Ugye itt a régi keret, ugye a gyária, ez ugye nem lesz jó nekünk a fejegységhez, hogy egy nagy 7 szoros fejegységet fogunk kapni, ami így fog kinézni, és szépen fog szólni. És akkor itt vagyok a végeredménnyel. Elkészültünk a munkával, kapott egy mikrofont, minden tökéletesen a helyén, mint a gyári, és ha minden igaz, akkor fog csatlakozni a CarPlay-hez. Elvileg minden működik, úgy is van. Gombok felprogramozva, CarPlay már töltődik is, és már kész a CarPlay. Szerintem nem volt 2-3 másodperc, tökéletesen működik. Nézzünk egy kis Rise FM-et. Ajjajjaj, gyönyörű. Ahogy kell. Gombok hibátlanul működnek. Csak is a profi minőségben. Azért kicsit megváltozott a látkép. Tökéletes, gyors. Egyébként maga a készülék egy 10 incses 6 GB 128 GB tárhelyen rendelkező fejegység. Általában én úgy szoktam elkészíteni, hogy a USB portot be szoktam rakni a kesztyűtartóba. Sajnos nem nagyon látunk be, de egyébként itt található, innen lehet felcsatolni akár pendrive-ból, vagy videót nézni rajta, vagy bármi. De egyébként tökéletesen működik minden része. Hát, akár indítunk egy Brave-et. Hát ez lehet, hogy ezt most pont innen nem fog menni, de egyébként a YouTube is tökéletesen működik. Nyilván, hogy akkor internetre van szüksége, de SIM-kártya modemje is van, ezért akár lehet beletenni egy SIM-kártyát. Azon is csak én azért nem szeretem, mert inkább a telefonon keresztül, a CarPlay-en keresztül szoktam telefonálni. Úgyhogy azt azért nem szoktam használni ezt a részét, de van, amikor osztok a telefonomról rá netet, és onnantól kezdve tökéletesen működik a YouTube-tól kezdve minden. Visszamegyünk a CarPlay-ből. Így is van. És akkor itt van az összes applikáció, minden gyönyörűen. YouTube-unk, minden van. Van egyébként egy saját beépített iGo-ja is. Ez már maga a készülékre fel van programozva, így érkezik. De jó, hogy besüt nekünk itt a nap. De egyébként hibátlan. Minden része hibátlan. Reméljük a tulajdonos fog örülni neki, és használja egészséggel. Sziasztok!